Levélben értesítette a vállalkozókat a Református Egyház, hogy május 18-ától, azaz a mai naptól temetői hozzájárulást kell fizetniük a Dilinka, illetve a Kincses temető területén. Hódmezővásárhelyen valamennyi sírkert egyházi tulajdonban van. A Kincses temető sajátos helyzetű, miután a Susáni Református Egyházközség a fenntartója. Ugyanakkor a főút és a ravatalozó, valamint a körülötte található mintegy 2 hektáros terület a Hódmezővásárhelyi önkormányzat tulajdonában áll. A város évek óta támogatja a temetők rendben tartását, 2014-ben közel 4 millió forintot költött erre a célra. A rászorulók köztemetést is igényelhetnek a várostól, de önkormányzati tulajdonú temetkezési vállalkozás is működik, emiatt is érthetetlen, hogy az új hozzájárulásról semmilyen értesítést nem kapott a vásárhelyi önkormányzat, mondta stábunknak dr. Korsós Ágnes címzetes főjegyző. Egyáltalán nem volt semmilyen egyeztetés, ami annál is inkább furcsa, hiszen a köztemetésekről az önkormányzatoknak kell gondoskodni minden településen, ami alapján előfordulhat, hogy olyan temetést szerveznek, ahol a szolgáltató nem a kívánja igénybe venni, vagy nem hajlandó fizetni ezt a sápot, amit a Susáni Református Egyházközség bevett a szolgáltatásai közé. A város a köztemetések ellátására a Kegyeleti Kft.-vel kötött megállapodást, amelynek Csongrád megye 20-25 települése a tulajdonosa, köztük Hódmezővásárhely önkormányzata is. Információink szerint a május 15-i határidő előtt az érintettek 70%-a a kiküldött szerződést elfogadta és vissza is küldte, másként ugyanis nem tudják az előzetesen megkötött megállapodásaikat teljesíteni. A Kegyeleti Kft. Azonban nem írta alá a szerződést. Az ügyvezető szerint ez a temetkezési törvény is az ide vonatkozó kormányrendelet miatt sem jogos. A jogszabály szerint a tulajdonos csak a sírfelbontásért, a sírhely elkészítetéséért, a sírásásért, a ravatalozó vagy a hűtőegység használataért kérhet, a temetőbe való bejutásért azonban nem számíthat fel pénzt. Megdöbbenve vettem tudomásul először is, hogy a Susáni Református Egyházközségtől mindenféle előzetes személyes egyeztetés nélkül egy ultimátum jellegű ügyvédi levelet kaptunk. Nem tartjuk jogosnak, ennek jogalapja nincs, így ennél fogva nem is fogjuk aláírni ezt a megállapodást ebben a formában. A Kegyeleti Kft. Jogi úton kívánja rendezni a szerintük méltánytalan temetői hozzájárulás bevezetése kapcsán kialakult vitát. Megkerestük a Susáni Református Egyházközséget, de Nagy Zoltán lelkész nem nyilatkozott az ügyben. A Csongrádi Református Egyházmegye pedig holnapra ígért állásfoglalást.